Sziasztok, Mezősi Ági vagyok. Én csinálom a Marcel Breuer projektet, és arra gondoltam, hogy most már a képek mellé adok arcot is, hogy ki az, aki ezt az egészet csinálja. Nagyon nem komfortos nekem videókat készíteni, úgyhogy légy nézzétek el nekem, hogyha valami nem úgy sikerül, ahogy én gondoltam, vagy ahogy ti gondoltátok, nem tudom. Úgy gondoltam, hogy ez az első videó szóljon arról, hogy honnan indult, miért csinálom, és hogy most hol tartok. Lehet, hogy ez egy kicsit hosszabb videó lesz, úgyhogy megköszönöm azoknak, akik végignézik, mert az azt jelenti, hogy őket érdekli. Kezdjük az elejéről. Szóval ez úgy indult, hogy 2018 év végén megkeresett a New York-i Magyar Kulturális Központ vezetője, Vince Máté, aki arra készült a csapatával, hogy mivel 2019-ben ünnepelték a Bauhaus iskola alapításának a 100. évfordulóját, és ilyen világszerte különböző nagy ilyen rendezvények voltak, kiállítások, előadások voltak, hogy ehhez ők is csatlakoznak valamilyen formában. Ők fotókban gondolkodtak egyébként, ezért is kerestek meg engem, mert ismerték a munkáimat. És ők mindenképp valamilyen Bauhaus, tehát nyilván Bauhaus jellegű épületekről szerettek volna a fotókat. Végül így együtt ötleteltünk, hogy mi lenne a megfelelő, és arra jutottunk, hogy legyen Breuer Marcel megcélozva. Egyébként egész odáig még én sem hallottam róla, ez nekem is egy teljesen új név volt akkoriban, hát most már nyilván nem, de akkor nekem is új volt. És megkértek arra, hogy nézzem már meg virtuálisan, hogy milyen épületekről beszélünk, hogy tudnék én azokról olyan képeket készíteni, amilyeneket tőlem megszoktak. Én Breuer előtt is, meg azóta is egyébként, tehát Breuer nem nyomott el semmit, de mert mellette azért még csinálom, ilyen absztrakt geometrikus képeket készítettem, fotókat készítettem, és ugye a Breuer épületek, mint ahogy itt is látszik, teljesen hasonlítanak arra, amit én képviseltem egész odáig, meg azóta is. És azt mondtam, hogy oké, nekem ez szerintem menni fog, úgyhogy kiutaztam 2019 áprilisában New Yorkba, és elkészítettem a képeket. Mindig egyébként nekem mindig meglepő volt, tehát az első több megdöbbenés az pont a Whitney Múzeumnál történt, azért is raktam ki egyébként ide mellém ezt a képet, mert Breuer kapcsán mindig a méretek, amik engem megdöbbentenek. Tehát hiába nézek meg róla egy csomó képet, amit találok az interneten, de nem tudom hozzátenni a méreteket, amikor én állok ott az épület előtt. Úgyhogy az első ilyen megdöbbenésem az a Whitney Múzeumnál volt, hogy uramisten, mekkora épületről beszélünk, és biztos meg fogom én tudni csinálni ezt a feladatot. Tehát én úgy ott. De hát szerintem látszik a képen, hogy sikerült valamit összehozni. Úgyhogy aztán elkészültek a képek, én hazajöttem, ők ebből csináltak egy kiállítást 2019 őszén, ahova meghívtak egy szakembert, aki az én képeimen keresztül mutatta be a Breuer épületek jellegzetességeit. Miután én hazautaztam, úgy gondoltam, hogy nekem tetszik ez az egész, ez a világ, amit Breuer képviselt, és utána néztem, hogy van-e valaki, aki például az épületeiről készít képeket, vagy van-e ennek egy átfogó adatbázisa, vagy gyűjti ezeket valaki. És nem találtam semmit. Olyat találtam, hogy valaki elutazik egy épületéhez, és akkor készít arról képeket, vagy kettőhöz. De olyat nem, aki így gyakorlatilag a nyomdokaiban járna. Vagy a nyomában, nem is a nyomdokaiban, rosszul fogalmaztam. Tehát a nyomában járna, olyat nem találtam, úgyhogy úgy gondoltam, hogy akkor ez nekem szól, itt a hívás, menni kell. Viszont ugye tudtam, hogy ez elég komoly anyagi áldozatokkal fog járni, és tudtam, hogy nekem ehhez kelleni fog támogatás. És akkor volt az, hogy a Nemzeti Kulturális Alaphoz fordultam alkotói támogatásért, meg lehetett pályázni,
és sikerült. Nem kaptam meg a teljes összeget, amit szerettem volna, megkaptam egy részét, ami viszont arra elég volt, hogy el tudjak indulni. És ott nekem egyébként az volt az első olyan, hogy Úristen, mit csináltam, hogy mire vállalkoztam. Mert aki ismer engem, vagy aki nem ismer engem, az nem tudja rólam, hogy nem szeretek félbehagyni dolgokat. És tudtam, hogy ha én ezt elkezdem, akkor én ezt be is fogom fejezni, de hogy maga a támogatási összeg, meg ami összegyűlt rá pénz, azt tudtam, hogy az összes épületre nem lesz elég. Az volt az első ilyen megijedés, először hogy megijedtem, hogy mibe vágtam a fejszém, de utána én ezt az egészet elengedtem, és megtanultam azt, hogy mindig csak addig gondolkodjak, ameddig van lehetőség. Aztán majd jön a következő. Tehát nem kell ezt így előre gondolkodni, elég azzal foglalkozni, ami éppen ott van. És akkor így indultam el az első európai épülethez, Lagódba, az IBM kutatóközponthoz. Tudni kell egyébként ezekről az utazásokról, hogy én mindig nagyon sokat levelezek előtte, mert úgy vagyok vele, hogy ha már elutazom a helyszínre, akkor ott nem csak az épületek külsejét, hanem a belsejét is szeretném megnézni, és ha lehetőség van rá, akkor körbefotózni. Illetve nem tudom ugye előre, hogy melyik épületet hogyan őrzik. És ezért nekem az a biztonságos, hogyha ez előre le van levelezve, meg nem akarok úgy képeket felhasználni, hogy nem tudom, hogy felhasználhatom-e. Tehát nekem az volt, hogy legyen meg a biztonság, és menjünk az mentén. Tehát nagyon sok munka, meg nagyon sok idő az, hogy én felkutassam, hogy melyik épület kihez tartozik, ki az, akit nekem meg kell keresni, ki az, aki rá is mondhatja az igent, hogy mehetek. És ugye ez nincs így elém rakva. Tehát az interneten sem úgy van, hogy itt tudom én az IBM kutatóközpontban ezt meg ezt kell megkeresnem ahhoz, hogy én bejuthassak ide, hanem ez rengeteg ilyen kutatással jár. Nagyon, hát azért nem kell mondani, hogy az internet bugyrai elég mélyek, és elég sok minden van rajta. Szóval volt olyan, ahova elég volt egy levelet elküldenem, és szerencsém volt. Volt olyan, ahova 10 irányba küldtem levelet, és úgy voltam vele, hogy valaki majd válaszol. Olyan is volt, hogy nem válaszoltak, akkor újra megírni, újra megfogalmazni, újra eladni magam másmilyen formában. Szóval ez nagyon sok részét kitette ennek a munkának. Na de megkaptam az első engedélyt, mutogatok ide, de nem ide, hanem az IBM-hez, és az egyébként nagyon nagy élmény volt, mert az már ugye önálló volt, és hogy sikerült elérnem ezt, hogy el tudjak oda utazni. Oda egyébként a mai napig visszavágyom, annyira szép a helyszín, de erről majd ilyen kis rövid videókban fogok beszélni, mert majd így a különböző képeimről, meg a különböző épületekről majd egy-egy ilyen kis rövid videókat készítek, szóval nem megyek bele most a részletekbe, mert így is nagyon hosszú lesz a videó. És akkor elindultam. Franciaország, Lagód, IBM kutatóközpont, szuper. Hazajöttem, és még még maradt a támogatási összegből, akkor mi legyen a következő? Mert nem akartam magam arra rászorítani, hogy időrendben megyek, hogy mit tudom én, mondjuk ezt 50-be építette, azt 60-ba, és akkor nem megyek el csak oda, amit 50-be épített, hogy úgy kezdem, mert az már aztán tényleg mindent elvitt volna. Úgyhogy mindig amennyire pénzem jutott, azt megnéztem, hogy oké, a következő utazás körülbelül mennyibe kerül, és afelé indultam. Úgyhogy utána elmentem Svájcba, Bádekbe, a kolostorba, majd arról megint mesélek egy külön videóban, és ha már ott voltam, akkor Zürichbe elmentem a Doldertalházakhoz, és ott Zürichtől nem messze volt Feldmeilen, ott van egy Breuer Leghaus néven futó épület, és az volt az első, ahol azzal szembesültem, hogy nem mindenki örül annak, hogy én szeretnék fotózni, és oda nem is sikerült bejutnom. A tulajdonos nem válaszolt. Ilyenkor van az, hogy van, amikor az önkormányzatot keresem meg, ahol az épület van, hogyha ők tudnának nekem valamiben segíteni, de nagyon kedvesek voltak, de nem jutottunk semmire, de mivel ott voltam Zürichben,
attól Feldmeilen talán egy 15 kilométerre van, akkor úgy gondoltam, hogy hát akkor oda nem megyek és becsöngetek, de voltak otthon, vagy otthon voltak, de nem engedték a fotózást, és egyébként arról az épületről az interneten sem lehet sok mindent találni, úgyhogy eleve lehetett tudni, hogy nem biztos. Egyébként ilyenkor 2 opció van, ha nem találok az épületekről fotókat, hogy vagy nem engedik, vagy még senki nem járt ott. Hát itt az volt, hogy nem engedték. Aztán nem baj, hát ezt ugye meg kellett ott menet közben tanulnom, hogy mindent én sem kaphatok meg, úgyhogy ezt így el kellett engedni, hogy hát akkor oké, lesznek olyan épületek, ahol nem fogok tudni bejutni. És utána jöttek a holland épületek, következő támogatási összegből, mert ugye következőleg is megpályáztam. Hollandiában 3 épülete van, Amstel, Wien, Rotterdam és Hága. Ott voltam mind a háromnál. Az volt az, hogy egyetlen levelet elég volt küldenem, egyértelmű volt, hogy hova kell írnom, és azok voltak a legegyszerűbbek ilyen szempontból. Utána volt Németország, hát nem biztos, hogy egyébként most időrendben mondom, mert már olyan sok minden volt, hogy nem emlékszem, hogy mi után következett, de voltam Németországban, ott sikerült egy olyan gyógyszergyárat találnom Limburgban, hogy arról szintén nem találtam semmilyen képet, vagy nagyon kevés archívképet találtam, és ott nem tudtam, hogy most melyik verzió van, hogy nem engednek be, vagy még nem fényképezte senki. És ott például kiderült, ott azzal fogadtak, hogy még ilyen indítatásból, amilyenből én mentem, még azt az épületet nem fényképezte senki. Az nekem egy nagy meglepetés volt, hogy van ilyen Breyer épület, hogy valahogy nincs így a köztudatban. Nem baj, egyébként nagyon szép, tehát különlegesnek tartom, de erről majd akkor beszélek, majd mikor eljutok ahhoz az épülethez. Tehát voltam Limburgban, ott mellette, vagy nem messze van tőle Wiesbaden, ott is van egy ilyen kis magánépület, oda sem sikerült bejutnom, de ugye eddigre már lenyugodtam, hogyha nem sikerül, akkor nem nagyon erőltetem. És utána mentem tovább. Ha már Németországban voltam, akkor nyilván megnéztem a Bauhaus iskolákat, tehát voltam Weimarban, és voltam Dessauban is, mind a 2 helyen voltam. Igen. Utána van itt egy kis papírkám, mert sokszor nem tudom. Igen, utána jöttek a franciák, ott is csináltam egy ilyen körutat. Bayonban, nem Bayonba, Merignacba mentem először, ez Bordeaux mellett van, az szintén egy gyógyszergyár, oda sem belülre nem mehettem, kívülről, hát amit sikerült, annyit sikerült, hát vannak ilyenek, de hát ezt így megtanultam menet közben, hogy csak annyi, amennyi éppen. Nem kell mindent erőltetni, hogyha nem akar menni, meg ha ő nekik ez nem jó, úgyhogy ezt kívülről tudtam. Utána mentem Bayonba, ugye ott van a Zupp nevű lakótelep. Az egy nagyon érdekes kis város volt, maga a város is érdekes volt, és ott szembesültem azzal, hogy engem mindenki leszólított az utcán, mindenki beszélgetni akart velem, a busz megállókban, a buszvárókban, a buszon. Nem tudom, nekem az ott nagyon egyébként nagyon barátságosak voltak, és ez nekem ott egy ilyen nagyon pozitív élményként maradt meg maga a város is, de erről majd akkor beszélek. Igen, és akkor utána felmentem Párizsba, ekkor utaztam először TGV-vel, tehát így nagyon azt is kipróbáltam. Párizsban ugye ott van az UNESCO székház. Az UNESCO székház az azért érdekes, mert oda nem sikerült bejutnom belőle. Ezt a környéken még egy utolsó Breyer, tehát azt majd megpróbálom még úgy utoljára, hát ha belőle bejutok. Illetve még Párizsban van az Ausztrál nagykövetség, de bár azt nem Breyer tervezte, hanem az egyik tanítványa, de úgy, hogy vannak rajta olyan részletek, amiket Breyer rakott bele, úgyhogy azt gondoltam, hogy ott van egymástól, nem tudom én, 500 méterre, vagy 1 kilométerre, tehát nincs egymástól messze a 2 épület, hát nyilván, ha ott vagyok, akkor azt is körbefotózom. Igen, és utána ennyi. Nem, dehogy ennyi, hát utána jött Flen. Flen.
Igen, Flen az egy nagy falat volt, és azt tudtam az elejétől fogva, hogy nekem az lesz a legnehezebb. Tehát, hogy az lesz a legnagyobb falat, mert ott így tömören és sűrítve fogom kapni, mert ott az egy síközpont, és olyan, mint egy kis falu, és az összes épület Prajer és a kollégáinak a tervezése, tehát az ott nem egy épületről beszélünk, hanem sok épületről beszélünk. Szóval igen, Flen. Ott tavaly áprilisban voltam. Ja, úgyhogy Flen az úgy volt, hogy ott megkerestem, működik ott egy művészeti központ, megkerestem a vezetőjét, neki elmondtam, hogy ki vagyok, mit szeretnék, mit csinálok, hol voltam eddig, stb. És ő olyan rugalmas és olyan jó fej volt, hogy ő megkérdezte, hogy van-e bármire szükségem, kell-e segítség tőlük. És elmondtam, hogy van, amiben igen tudnának segíteni. Így például a szállást azt ők intézték ott nekem. Jó fej volt, mert nagyon örült, meg azóta is tartjuk a kapcsolatot. Mondjuk mindenkivel tartom a kapcsolatot, hogyha olyan a helyzet, mert mindenhol olyan szépen fogadtak. Olyan szép emlékeim vannak ezekről, de jó, ezek ilyen személyes. Akit nyilván az épületek érdekelnek, az nem biztos, hogy a történetre kíváncsi mögötte. Igen, és akkor Flen, mit akartam még erről mondani? Majd Flenről is mesélek külön, tehát hogy ezt most így nem fűzném bele, mert az nagyon hosszú lenne. Úgyhogy így nagy vonalakban ennyi, tehát ez nagyon sokrétű, nagyon összetett dolog. Alapvetően mindent egyedül csináltam, nagyon sokan támogattak, és ezért mindenkinek nagyon hálás vagyok, és mindenkinek nagyon köszönöm. Nagyon sokan álltak mellettem, mindenki tudta, hogy ez milyen nagy munka, úgyhogy köszönöm az akkori New York-i kulturális központnak, mert nélkülük ez szerintem el sem indult volna. Tehát nekem ez biztos, hogy akkor nem jut eszembe, viszont ők akkor adtak egy olyan nézőpontot, egy olyan lehetőséget, hogy én azt én utána tudtam folytatni. És akkor ebből lett egy ilyen kerek történet. Úgyhogy olyan nagy az anyag, hogy ezért gondoltam arra, hogy ezt egy ilyen kiadványban meg kell majd jelentetnem, mert nagyon örülök a kiállítási lehetőségeknek, vagy a felkéréseknek. Viszont ugye, ha meg lenne a kiadvány, akkor az bárki számára elérhető lenne, és több mindent láthatna, mint amit mondjuk egy kiállításra el tudok vinni. Úgyhogy igen, ez most ez a cél, hogy 2027-re Prajer születésnapjára, 125. születésnapjára ez a kiadvány megszülessen, és még addig 2 épülethez kell eljutnom. Igen, ezt akartam még mondani, hogy miután Flenből hazajöttem, így akkor szembesültem azzal, hogy már csak valójában 3 épület van, amiből az egyik nem fotózható. Ott nem is sikerült semmit, a tulajdonosokat nem sikerült elérnem, de felújították, tehát elértem a felújítókat, a tervezőket, mármint, hogy akik a felújítást tervezték. Mindenkit elértem, a tulajdonosokat nem, de hát így el is engedtem ezt a történetet, hogy akkor nem megyek utána, és akkor így 2 épület maradt, egy Angliában, egy pedig ugye Franciaországban. Ugye majd Párizson keresztül fogok tudni oda eljutni, tehát úgy azért próbálom meg az UNESCO belsejét még egyszer, hogy hát, hogyha sikerülne bejutni. Úgyhogy igen, tehát még az a 2 épület előttem van, meg ugye elkezdtem a könyvet összerakni, de nagyon lassan haladok vele, mert más jellegű problémák voltak tavaly, úgyhogy az egy kicsit másfelé elvitte a fókuszpontomat, de most visszatérek ehhez. Mert szerintem ez egy nagyon fontos dolog. Szeretném, hogyha itthon is egyre többen megismernék a nevét. Külföldön mindig találkoztam azzal, vagy sokszor találkoztam azzal, hogy tudják, hogy kiről beszélek. Volt, aki látta, hogy fényképezem az épületet, és elmagyarázta nekem, hogy ki volt Prajer Marcell, tehát így is jártam.
És azt gondolom, hogy itthon is egyre több embernek kellene megismerni az ő munkásságát. Azért egy magyar származású volt, pécsi születésű, nagyon sok mindent köszönhetünk neki. Úgyhogy maga a könyv is azért készülne, hogy őt minél többen megismerjék. Nekem ebben az egészben soha nem az volt a fontos, hogy én hol vagyok, hanem az, hogy az ő neve eljusson minél több helyre. Úgyhogy aki idáig eljutott a videó megnézésében, és nem mondta halálra magát, annak nagyon szépen köszönöm, majd jönnek a kis videók, azok is ugyanilyen kis kevésbé tökéletesek lesznek, de azt gondolom, hogy nekem mindig jön egy ötlet, vagy valaki tovább lök, például most ezzel a videóval kapcsolatban, és akkor én azon a nyomon tovább haladok, mert úgy gondolom, hogy ez végig így működött, hogy mindig ennyire volt lehetőségem, ezt csináltam meg, és utána jött a következő lehetőség, és haladtam a következő lehetőség irányába. Ez most is így van, tehát hogy ez végig így zajlott, úgyhogy azért gondolom, hogy a könyv is meg fog születni. Szóval nem húzom tovább a szót. Köszönöm, hogy megnéztétek, köszönöm szépen mindenkinek, aki eddig is mellettem volt, és támogatott, és elindított az úton, hozzásegített valamivel, akár csak biztató szóval is, vagy ilyesmivel, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Sziasztok!